Most tartsd ki kérlek a kezed előre, az óra alá. És most mély álomba kerültél. Képzeld el, hogy szállítási díj nélkül rendelsz, csak tagoknak járó kedvezménnyel. Egyetlen előfizetéssel. Ne csak elképzeld, próbáld ki a Volt Plus-t ingyenesen. Még több ajánlattal a Volt Plus hetek alatt. I'm working on this new case about 8 missing scientists found on the edge of the villages. Frozen solid? What are we missing here? I've seen that before. Years ago. Fine. I'm just gonna do this one thing, and that's it for the two of us. Hellóztok! Azt kértem tőletek Insta sztoriba, hogy küldjetek nekem ezt meg azt, hülyeségeket, és hát megtörtént. El kéne engednem az orrom, miközben beszélek, nem? Köszönöm, jó, köszönöm, hogy... Na hát... Vannak olyan képeim. Na. Peste Mátyád alszik. Leírás. Jó nagy hasa van. Uzsonna után. Megfeküdt egy kicsit az emberünk. A köldökben mekkora a város lehet. 200-as beleférne. Fosom. Ő ki lenne? Hát ő. Fos. Aha. Ő fasom. Attól lehet látni a fasz gyerek, hogy van egy kopott tetkó a karján. Micsoda ékszer. Gondolj már bele, hogy elmegy bulizni, akkor flex meg és akkor balhézik, le se tudná tagadni. Itt egy Merci logó. De érted, hallod, meglátnám ezt a gyűrűt és direkt így felbasznám, hogy húzom be egyet nekem, hogy legalább lenne egy Merci logó a fejemen. Versace karkötő. Hát de az neki az... Ízig a szerelem. Első csók. De aranyosak, na hát most tudod, gondolatjál, kicsit szúrsz kicsim másiknak, kicsit szúrsz kicsim. Ehhez nem kell hozzáfűzni semmit Szerintem szerintem. hozzáfűzni sem kell semmit. Ez te voltál, amikor tegnap csináltad azt a idét. Tudok egy ilyet, figyelj. Ez most jó volt? Elnézte biztos az időt, vagy elnézte a kanyart. Ez egy mugshot le... Aha. Gondolom akkor Átlag fuckboy. egy roadman amúgy. Átlag Deák Ferenc téri kiskölyök. Anyám! De most komolyan! Magdi nénit bevitték túladagolás miatt, Hát hogy de most- elnézem. Aranyos, úgy néz ki, mint egy nyuszi amúgy. Látom, hogy ő volt az első ma. Ja, mert 0-0-1-es! Mind lepődött meg. Ez nem Jordan, hanem Usain Bolt cipő. Valaki rárakja ezt a mintát, és azt mondja, piacra kell, hogy dobjuk. Ez akkor a fire. Ast, adast, kist, ast. Az mi a fa? Nem 3, hanem 4. Mi van a kínai piaccal, de nagyon-nagyon jól tudnak másolni. Úgy működik szerintem, hogy bemész oda a piacra, és akkor meglátod ezt a izét. Elviheted amúgy egy ilyen fél óra alkudozás után 3000 ért. Komoly, a testvéremnek fal a gips a Garbage Shop. De kemény. Mekkora fény! De ez nem is fél lenne szerintem, ilyen, tudod, ilyen minták. Ott alul is az tetszik, hogy a nyakszőr megmaradt. Véletlen lefeküdt a hajvágógépre, hogy elnézem. Inkább a hajvágó feküdt le mellé. Hát hirtelen azt hittem, hogy egy fésű van ott a feje tetején. Itt le van kenve, felül áll, itt meg le van nyomva. Ennél már csak a izé jobb. Emlékszel a lófarokra, amikor itt Igen. valakinek meg lett, hogy az miért volt jó? Azért b***ek, hogy meghúzogass, hát mire? Ez hibrid Azt a csapka, meg egyben haj is. Ez úgy jó tényleg, hát Magány. Hú, a haver, hallod, ez nagyon-nagyon kitett magáért. Az komolyan mondom, hogy le a kalappal. le a kalappal, csávó. És hát komolyan. Kajakra mondod? Csávó ül órán. Ferike, vedd már le a sokkal. Levette úgy a sokkáját. Vannak még nekem TikTokok. Jó. Ezekkel sírsz, még TikTokokat is küldtetek. Némelyikőtök nem normális, de komolyan mondom, figyelj. Fogadni mernék, hogy a top komment 5/5. Komment! Ez izé, ez Kamilla, hogyha te vagy irányába ment volna el. De nem adjuk oda neki, figyelj, ez kitett magája. Hát kitett most az adottságaihoz képest, ő hát ezt az megcsinálta. biztos, az kemény. Polaroid-tal fotózta le. De ez a játék is hogy kell játszani, és sosem játszottam. Nem értem. Hát az, hogy így állok egymásra szemben, és így mutatok, akkor lefele kell nézned, nem? Ja, aha. Próbáljuk már meg. De ez gyorsan kell. Még egyszer, mehet? Lefele Akkor az mutatom. állat, jó. Meg egyszer. Ja,
voltam felkészülve. 3, 2, és... De most ki csinálja? Én! Először én, utána pedig te. De most én mutatom neked? Hú, várjál már. De mert az, hogy ki csinálja, az most oké. Arra nézett el, és mehet tovább. Basz. Ó, jó, bele! Ne ilyen nyugdíj tempóval, értem, hogy 21 vagy, 21 vagy, 21 vagy, de attól... 七十二变怎么样的变？记住4个字的口诀，第一个字叫做摸上边，第二个字你看摸它下边，第 Ez tényleg olyan, mint a csávó így énekel, nem? Hogy ki az a hülye állat, akinek eszébe jut, hogy most erre nyomjon egy táncot. Otthon hogy tud így táncolni? Én Fidesz csicska vagyok. Az. És akkor mi van? Értjük, Feró, menőséget hol marad? Amikor találkoztunk vele, nem ilyen voltál. Figyeljetek ide! Iratkozzatok fel a tesókra! Na! Csalódtunk azóta. Nem, ezt ki kell állni és mondani kell, és segítenünk kell ennek a kormánynak, mert szerintem zseniális emberek vannak ebben a kormányban. Csak amiatt, mert nagyon zseniális emberek vannak. Nagyon zseniális, nem azért pedig, hogy a zsebe meg van tömve rengeteg pénzzel. Bemegyek a boltba, kibaszott drága minden, de olyan jó arcok az eladók, ezért bemegyek a boltba, nem? Ahogyan én viselkedtem gyerekként, én azt egy felnőtt emberként nem tudnám elviselni. De én bevallom, hogy én csicska voltam. Hát, itt mindenki az volt gyerekként. Nincs tudatod, bazd meg. Next time you think that your girl's on lock, I got the keys to the castle, motherfucker. Jó, kemény, vagy hallod izébe a Shrek 11-ben. Figyelj, azt mondják a nők, hogy nem számít az, hogy külső, meg hogy lambó, hanem az, hogy önbizalma legyen, és ennek a csávónak van. Érted mégiscsak, hogy a látszat az mindent Nem a elmond. legszebb fiú, akit láttam eddig életemben. Van még kép róla? Kanye East, Inver John Cena. Drake-nek a faterja, Ed Sheeran baba. Baby Sharon. Mennyire hasonlít rá. Nagyon kemény. Ez félelmetes. Anya miért nem így csinálta a képét így? Jó. Logan. Tudod, neki nem jön ki pengék innen, hanem Elon Musk. ez amúgy valami deepfake-es szarság, amúgy a deepfake-kel leállhatnátok nagyon sokan. Az nagyon durva dolog. Ez Snoop Cat. Ez már nem is Will Smith, hanem William Shakespeare. Ez nem Will Smith, hanem Didi Smith. Walter Black. Egyen meg. Maszekból box. Seth Kanye. Ott ül. Kalandparkban. Ahogy elnézem, a haver most jött a zuhany alól. Meghallotta a kedvenc zenéjét, az kijött. Képzelj már el azt, Hogy megfadul rá? otthon live volsz, maxon megy a zene és táncol. Boldog élete lehet szerintem. Amúgy az biztos, hogy boldog élete lehet. Hey boy, pull my finger. Miért? Ki az, aki ilyen animációt, vagy nem animációt, hanem ez ilyen izéből van megcsinálva, vagy gyurmával. Ja. Ki az, aki ilyet küld? Köszönjük szépen. Itt egy kis manó. 3 ilyen mandalával. Egy lótuszvirág. egy ilyen zavarpofa. Szar. Ez ide van tetoválva. Bartos, gondolom. Bartos, ennek a kupának a nevét van tetoválva. Fú, annak a csávónak az... Eszeveszett tetkói vannak, az Nagyon fix. kemény. Hát igen, valakinek kolibri, valakinek lótuszvirág, valakinek meg szar. Excuse me. Could you just hold my phone real quick? Képzeld el, hogy ott a nő meg a csávó így állnak így. Ki a faszom az, aki ilyen, de hogy lehet így mozogni? De hogy megváltozott hirtelen? Beleszaltozik az álmába. Amikor elkezdtem, nem volt pénzem. Egyszerűen nem tudtam venni egy kiflit magamnak. Tudjátok, hogy csináltam? Elmentél dolgozni. De Annyira unom a TikTokot. Az a legkeményebb, hogy amikor az ilyen nagy motiváció, meg alfa méles cuccokat max 12 éves gyerekek csinálják ezek a videókat, és valaki elhiszi, hogy ez tényleg a motivációról szólnak, és a legszarabb része van kivágva és berakva. Meg hogy Matrixból kilépni. Láttad egyáltalán a Matrixot? Meg... Mit csinálnak az ötletet?
Anyám. How does the mirror know that that's there? De úgy én tényleg nem értem, hogy... Ezt nem a tükör tudja, ez te attól függ, hogy milyen szemszögből nézed. A tükör az nem tudja, szóval csak az a te látásod most, érted, hogyha... Ez nem kéne, hogy kérdés legyen. Próbáljuk már meg. Nem áll Balázs, ezt nem vágjuk már bele. Hogy nem érted? Tehát itt van. Igen. Jó, meg... Szóval most megértettem, basz... Sounds so real. Like a pain that made it here. Yo! A haver játszott a végig hátul. What's your favorite song of all time? Oh, it's gotta be Racing Tonight by Yosogi. Hey, that song sucks. Why would anybody listen to that? Ez annyira random, és nekem ezek a kedvenceim, ami... Ez a legjobb. Annyira random. That's okay.